Orbán Viktor miniszterelnöknek az Audi koncern első embere Rupert Stadler mutatta be az új Audi TT Roadstert. A kormányfő a sportautó sorozatgyártásának elindításán arról is beszélt, hogy az Audi volt az első olyan német vállalat, amely meglátta a magyar emberekben a lehetőséget, és még a vasfüggöny lebontása előtt bizalmas szavazott Magyarországnak. Tudjuk, hogy az Audi nem kivinni akarta a tudást és a tehetséget az országból, ahogyan egyébként azt sokan mások próbálták, hanem megértette, hogy mi magyarok itthon a saját hazánkban akarunk, és a saját hazánkban tudunk kiváló teljesítményt nyújtani. Az Audi ide települt, gyárat épített, munkát és lehetőséget adott nekünk, lehetőséget, hogy ismét megmutathassuk a világnak, hogy megfelelő föltételek mellett mi magyarok világszínvonalú teljesítményre vagyunk képesek. A miniszterelnök az Audi vezetésével arról is egyeztetett, hogy az állam még nagyobb szerepet vállal az itthoni szakképzésben. Magyarország abban érdekelt, hogy az a szövetség, amit 92-ben az Audival kötöttünk, hosszú távon is újabb sikereket és itteni fejlesztéseket hozzon. Ezért a magunk részéről azt vállaljuk, hogy 2020-ig jelentősen növeljük a magyar szakemberek és mérnökök számát, jelentősen erősíteni és fejleszteni fogjuk képzésüket itt Győr városában is. A TT Roadster már a negyedik olyan autótípus, amely teljes egészében Győrben készül. Az itt gyártott autókra nyugodtan mondhatjuk, hogy hungarikum, mert az A3-asok és a TT-k 60%-a magyar beszállítók termékeiből készülnek. Az új modellünkre pedig igazán büszkék vagyunk, markáns a formavilága, a menet teljesítményéről pedig egy 310 lóerős motor gondoskodik. Győr és Magyarország neve az elmúlt években összefort az Audival, és ennek köszönhetően a városban a munkanélküliség 4% alatt van, hangsúlyozta Borkai Zsolt polgármester. A német tudás, a német precizitás Magyarországon találkozik a tehetséggel, a szorgalommal és a magyar emberek kreativitásával. Ez a siker kulcsa, ez az, amire közösen építjük a jövőt. A gazdaság az alapja a fejlődésnek és az építkezésnek, nem véletlenül kezdett a magyar kormány és kiemelt gazdaságfejlesztésbe. Ha van az embernek munkája, ha van egy biztos alap, amire tudnak támaszkodni, az az élet minden területére pozitívan hat. A vállalat idén megsokszorozta a prémium autók gyártását, és még tavaly 40 000, idén már 160 000 jármű gördül ki a győri gyárból.